voltam, és aktívan szemezgettem a falmászással is. És tisztán emlékszem, amikor felhívott egy kedves barátom, azóta most már kedves barátom a cégtől, hogy szia Zsolt, láttuk, hogy aktívan mankózol, és dolgozunk a Paratekbolnak a beindításán, rád gondoltuk, hogy nem akarsz kipróbálni mankókkal, akkor az volt nekem az első kérdésem, hogy oké, és te lehet falat mászni azon az asztalon, vagy lehet akár akadályfutni, vagy bármi, ami az én sportágam, akkor nem láttam, hogy én a focilabdával jóban lennék. Főleg úgy, hogy amputáció óta én nem buktam focilabdával úgy, hogy azelőtt legalább ment a foci? Hát mindig a szívem nagyobb volt, mint a tehetségem. Szóval tipikusan az a játékos voltam, aki futott össze-vissza a pályán, és nem igazán, szerintem taktikai utasítást nem tudtam volna hallgatni soha. Aztán ebből most a Tekbolnak hála azért visszakaptam egy kicsit abból a régi gyerekkori énemből, aki a focilabdába szerelmes volt. Kézdivásárhelyen születtem, de amúgy Bélafalvi lakos vagyok, az Kézdivásárhelyen egy kis falu. És Csíkszeredában jártam egyetemre, miután befejeztem a középiskolát Kézdivásárhelyen, utána sikerült ott dolgoznom egy évet, aztán belevágtam az egy 4,5 éves angliai kalandba, ott volt nekem amputáció minden, mert csontrákot diagnosztizáltak 2016-ban, aztán 18-ban költöztem haza, akkor lettem úgymond sportfanatikus, mert tényleg azóta aktívan edzek, és addig mostani csak úgymond a Spártán volt az életemben, aztán most jött egy rivális szerelem, de nem fogok szakítani egyikkel se, szóval tényleg jelen pillanatban is úgy érzem, hogy mind a két szerelem megmaradt, csak aktívabban most a Tekbolra szeretnék foglalkozni, mert látom azt, hogy itt tényleg van lehetőség és van jövő. Igen, a Spartanban nem lehetett paralimpiai szereplést kivívni, de azért minden sportoló álma, hogy eljusson egy ilyen világeseményre. Úgyhogy sok sikert ahhoz, hogy kijussál egy paralimpiára. Hogy látod, mennyi az esélye, hogy 2028-ban ott legyen a listán? Ha 28-ban még a para rész nem is lesz ott, de bízok benne, hogy utána igen, és mi azért dolgozunk, hogy ez megtörténjen. Mit kaptál te a Tekboltól? Lehetőséget arra, hogy fejlődjek, tanuljak, és egy olyan sportágnak lehetek a megszületésében aktív résztvevő, ami azért vegyük úgy, hogy nem nyílt titok, hogy paralimpiai jármokra tör, ugye ahogy a Tekbol és az Épek játéka megcélozta a 2028-as olimpiát, így azért szeretnék, hogyha karöltve a paralimpián részt tudnánk venni a Paratekbollal, úgyhogy ennek a megszületésében aktív résztvevő lenni szerintem hatalmas dolog, és tényleg beleborzongok, mikor arra gondolok, hogyha 10-15 év múlva, vagy akár 50 év múlva visszanézünk, hogy játszak ezt a Paratekbolt most már világszerte, és azt tudom mondani, hogy azért ennek ott voltam a születésénél, azért az úgy felemelő érzés tud lenni. Hányan játszak a Paratekbolt? Még egyszer. Összesen ketten, szóval jelen pillanatban én vagyok a világ legjobb mankós játékosa. Most már azért láthatjuk, hogy Stefán aktívan és nagyon ügyesen játszik, szóval látom benne a partnert, vagy látom benne akár a riválist is, de hogy bízunk benne, hogy hamarosan meg tudjuk ismertetni a világgal. Ugye nekünk egy kicsit nehezebb dolgunk van, mint az aktív, mint az Tekbolban, mert nekünk az amputált focisták tudnak lenni a bázis, akik ezt kipróbálják. Az Tekbol azért úgy, hogy elmegy az ember a fociklubhoz, és tessék, itt van srácok, próbáljátok ki, és vevők a játékosok, mert sokat tudnak fejlődni, azért nekünk ez a része, ez egy kicsit még nehézkes. Viszont dolgozunk rajta, hogy közelebb hozzuk az amputált focistákat a Paratekbolhoz. Magyarországon nagy mértékben támogatják a parasportot, és nagyon-nagyon megbecsülik a parasportolókat. Romániában hogy látod ezt? Szerintem ez a rész még egy kicsit, legyük úgy, hogy 5-10 évvel le van maradva, de tudom azt, hogy azért kezdték értékelni itt is a parasportolókat, szóval vannak most már sikereink úgy a parasportákban, vegyük csak a téli olimpiát, Mihály Cepapáre azért szép eredményeket ért elő is már téli olimpiákon, úgyhogy, vagy Novák Károly Eduárd, úgyhogy ez a rész azért működik, viszont tudom azt, hogy nekünk, mozgássérülteknek, parasportolóknak is tenni kell azért, hogy ez az egész úgymond fejlődjön, és az első lépés mindenképp az, hogy szerintem, hogy a parasportolók elfogadják a saját hiányosságukat. Ugye nagyon sokan küzdködnek azzal, hogy felépítsék magukba azt az önbizalmat, hogy csak pusztán teszük azt, hogy odálljanak a Tekbol asztal mellé, vagy pusztán azt, hogy a focilabdával, a mankókkal elkezdjenek játszani a focilabdával. Szóval ez szerintem az első lépés, hogy önbizalmat építeni az emberekben, megmutatni, hogy van lehetőség. Erre jó például a Paratekbol, hogy srácok, itt van, ki kell próbálni. Ez nem úgy van, hogy akkor most folyamatosan kamerával lesz a hátatok mögött, és valaki vagy filmezze az egészet, hanem tényleg úgy van, hogy nincsen, itt nincsen hiba, nincsen rossz lövés, nincsen semmi. Arról szól az egész, hogy tanulsz. És én is azt látom, szóval, amikor én szeptemberben kimentem próbajátékra Pestre, akkor becsületszavarra mondom, hogy egy egyeneset nem tudtam labdába rúgni. Szóval én olyan rúgtam, akkor ha visszanézem azt a rögzített felvételt, amit akkor készítettek úgymond a HR-től, akkor én most én kacagnék saját magam, hogy de úristen, szóval látom Stefánt, hogy elsőre mit csinál, és le van esve az arcom, hogy úristen, azért lehet így is kezdeni. Mert én tényleg én ilyen nagyon
kis butácska voltam, szóval nem tudtam háromszor normálisan dekázni, nem tudtam egyeneset a labdába rúgni, nem tudtam visszarúgni, úgyhogy az asztal túlsó felületén pattanjon a labda, és látom, hogy ez nálam működik, szóval kicsit irigy vagyok rá, úgyhogy ez neki elsőre ilyen jól megy, de tényleg szívből örülök neki, hogy végre valahára Romániában is lett egy olyan sportoló, parasportoló, aki megkóstolja ezt a részt, és bízom benne, hogy ő lesz majd a future, a jövő. Milyen formában kell elképzelni a paratekbolt? Tehát épek és sérültek együtt egy csapatban, vagy csak mozgássérültek egy csapatban? Ugye egyéni, páros, tripla, minden létezik a tekbolban. Tehát nagyon-nagyon sokféle kombináció is elképzelhető. Azért, hogyha leszűkítjük tényleg a parasportra, akkor vannak különböző sérültségi fokozatok ebben is. Elképzelhető akár az is, hogy kézsérültek játszanak, és két épp lábbal, ugye, az egy teljesen más kategória, mindenkinek egy lába van csak, és két épp keze. Elsőre mindenképp az volt nekünk a fő cél, hogy két kategória szülessen meg. Egyik a protézissel élőknek a kategória, a másik pedig a mankósok. Szóval csak az alsó végtag amputáltakra és alsó végtag fogyatékosokra gondoltunk. Szó volt arról, hogy a kézsérültekre, kézamputáltakkal mi lesz, viszont mivel ezt a sportot lábbal kell játszani és a kézérintés szabálytalan, így úgy láttuk ezt, hogy első körben mindenképp efele nyitunk, aztán hogyha igény lesz rá és tényleg jelzik azt a... tényleg nem szeretnénk ezzel senkit hátrányba helyezni, aki kézamputált, viszont jelen pillanatban úgy érezzük, hogy ők sokkal nagyobb előnyt éreznek abban, hogy megvan a két saját lábuk. Viszont mondom, ez a közeljövőben változhat, puding próbálja az evés. Még ez most van megszületőben, jelen pillanatban, mivel van egy protézissel élő cimborám, aki kint ugyancsak Pesten gyakorolja ezt a sportot, vagyok én, így ez volt a nyitási lehetőség, aztán hozza magával a jövő. Páros szempontjából jelen pillanatban úgy gondoljuk, hogy nem lesz vegyes páros, vagyis nem lesz olyan, hogy inkluzív páros, amikor egy épp és egy amputált játékos fog játszani, ez csak bemutatókon meg hasonló reprezentatív jelleggel van, meg gyakorlásban nagyon jó. A másik az, hogy szerintük az a páros fog működni, mikor két hasonló sérült játékos lesz, szóval két mankós vagy két amputált, két protézissel élő játékos. Melyik volt nehezebb, megtanulni egyeneset rúgni a labdával, vagy felvenni a szervánál, az adogatásnál, nyitásnál? Szerintem a labda kezelése, bárhogy is nézzük, szóval akár oldalról rárugni az asztalra, vagy különböző kicsavar pozícióból, minden ez nekem tényleg úgymond egy mai napig egy küzdködés, és mai napig látom azt, hogy sokat kell még tanulnom. Aztán a másik, a mankó, nekem az ügyesség azért adott az akadályfutásból szerencsémre, de tudom azt, hogy három komponensű, szóval az épeknek a labdát kell, meg az asztalt kell megtanulni, nekünk meg kell tanulni a mankót is használni. Nekem ebből megvan az előnyöm, most az asztal és a labda van folyamatban, és egyre jobban megy azért szerencsére. Mennyit tudsz állni csak a két mankódon? Azt értsük úgy, hogy felemelve az egy lábomat. Sosem mértük, de azért már próbáltam az amputált lótuszülést egyszer.